Sebeka LPS88, ez pedig a csere videó LPS Laurának. Én már írtam neki YouTube-on kommentbe, hogy én melyiket szeretném, a szürke pázsacicát, az nagyon cuki, nekem az nagyon kéne. Szóval mondom neked a csere LPS-émet. Bocs, én most éppen még Facebookon is írok, úgyhogy pillanat kikapcsolom. Na, itt vagyok, kikapcsoltam a Facebookot. Na jó, akkor kezdem is. Ő egy zöld gekkó, meglepi csomagos, semmi hibája, nem is piszkos. Itt van egy pici csík ott az orránál, nem nagyon látszik, de azt le tudom majd takarítani. Ezek a meglepő csomagosok nem annyira cukik, de hogyha neked tetszenek, akkor annak örülök. Remélem, hogy tudsz majd választani az enyémekből, mert nekem nagyon kéne az a pázsacita, annyira cuki. Hasonlít a régi cicámra. Ezért szeretném. Következő. Ez a nagyon cuki rózsaszín hattyú. És meglepi csomagos. Azon tudom, hogy meglepi csomagos, hogy ott van a mindegyiken ez a jel. Nagyon jöhet a következő, de mellette mondom, hogy én nem vagyok cserélhetős. Soha. Lássuk. Van Penny. Én nem tudom, hogy szoktad nézni a tévébe a mesét, az LPS-es mesét. Ő egyik főszereplő, szóval ő különleges. Ő kicsit piszkos, de megtakarítom majd. Mindegyiket megtakarítom. Van ez a kutyus, ami csak annyi, hogy baja, hogy nincsenek meg a fülei, de ettől még nagyon jól lehet vele játszani. Szerintem aranyos kutyus. Van ez a halacska, neki semmi hibája, kicsit piszkos, de majd megtakarítom. Itt a szeménél egy picit elmosódott a festék, de az nem látszik, ha játszol vele, meg semmi hibája nincsen. Van ez a nagyon cuki pici pingvin, olyan aranyoska, és édes. Meg van ez a kis görény. Ez is cuki, ennek semmi hibája, nem is rozsdás. Mágneses talpú. Semmi hibája, nem is piszkos, meg semmi. Szóval nagyon-nagyon megkímélt állapotban van. Akkor elmondom a számaikat. A gekkó 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os, és 7-es. És még egyszer mondom, én nem vagyok cserélhetős. Ezt mindenkinek mondom. Ha szeretnétek cserélni, és mondjuk, hogyha LPS Laura mégsem cserél velem, akkor írjatok YouTube-on kommentbe, hogy melyiket szeretnétek, csináljatok nekem egy csere videót, és én is csinálok nektek. Sziasztok!